Az erő velünk van, Zoltán, te is érzed? Igen, és meglehetősen hosszú előjáték után most már aztán megérkeztünk az ünnepélyes aktushoz, hogy végre beszélgetünk veletek. Jó reggelt kívánunk tehát Veres Krisztának, a 21. század szerkesztőriporterének, és László Norbertnek, aki hát egy ilyen Csillagok háborúja jelmezben jelent meg a stúdióban. Jelmeznek lehet nevezni, vagy az már sértő önmagában? Hát egyenruha ez? Tulajdonképpen jelmezről van szó, de mi szeretjük páncélnak hívni. Ja, páncél. Ezt mintázat, de hát ez egy jelmez, igen. Na hát ez a téma tehát a 21. században, a Star Wars, ezt őszintén üdvözöljük. De nőlétedre hogy? Hogy találtad ki ezt a témát? Úgy, hogy hát nem volt nehéz. Tehát nagyjából nekem a sorsom 1983-ban eldőlt, amikor először láttam a moziba, és onnantól kész. Tehát eldőlt, hogy vagy Leia hercegnő leszek, vagy nem. Hát nem, de attól még nagyon szerettem. De most beöltözhettem, és imádtam. Be is öltöztél a forgatás folyamán? Igen, a Felkonfba beöltöztem, és abba is promózzuk. És hát egy élmény volt, átlényegültem. Én voltam Leia. Nem, egyébként a mi generációnkra tényleg hihetetlen hatással volt a Csillagok háborúja, és ez azt gondolom beépült a mindennapi kommunikációnkba akár. Tehát tudom azt, hogy van olyan ismerősöm a baráti társaságban, akivel néha így beszélünk, hogy azért utalgatunk a filmre. Hogy ezt azért kívülről tudtuk annak idején, nem? Abszolút. Még most is, de hát ugye az, hogy az erő velünk van, hát vagy például, tehát a film is erről szól, csak gyorsan, hogy este, hogy hogyan változtatta meg a világot. Tehát az, hogy a kommunikációban benne van, az, hogy nem lehet egy mondatot kivenni, mert mindjárt egy párt használja, az, hogy mindenki ismeri a figurákat, a filmet átalakította teljesen, minden. De hát a ti életeteket meg teljesen megváltoztatta. Na mesélj, miben változtatta meg a ti életeteket? Hát én elég sokat foglalkozom a Star Wars-szal. Van is egy klubunk. Nem is gondoltuk volna. Igen, nem jut. Van egy klubunk, van ugye a Star Wars klub, ami egyébként is szokott üzemelni nekünk. Ezen kívül is van egy baráti társaságunk, amivel minden este ugye az interneten keresztül összejárunk, és rengeteget egyfolytában erről beszélünk, szerepjátékozunk a neten keresztül, de otthon is rengeteget. Hát sok pénzt, de időnként beszerzünk egy ilyen erekét, és akkor van egy külön polc, amin csak Csillagok háborúja van, és akkor ott sorakoznak a különféle Boba Fettek, Darth Vaderek, Jodák, rohamosztagosok. De személyesen is összegyűjtök? Igen, szoktunk személyesen is találkozni a klubnapokon, amint említettem. Ez vannak egyéb Star Wars rendezvények, mindenféle ilyen figuraversenyek, ilyesmi. Illetve nyáron szokott lenni táborunk, egy egyhetes Csillagok háborúja tábor, az az önneve, a Jedi Camp. Összegyűlünk egy hétig, szórakozunk, mint egy normális táborban. Én azon gondolkozom, hogy ilyenkor hogy telik, tehát hogy fénykardoztok? Előfordul, de ugyanolyan, mint egy normális tábor, csak általában Star Warsról van szó, illetve egy élő szerepjáték az, ami ennek az egész középpontja van. A Star Warsból egy történelem részletet kiválasztunk, és ekkor egy fiktív sztorit felépítünk, és ezt játsszuk a szabadidőnkben. És Kriszta, azt sikerült felmérni, hogy a kemény vonalas Star Wars rajongók hogyan viszonyulnak az újabban mozikba került epizódokhoz? Hát szerintem ahányannyi-féleképpen. Szerintem aki kemény vonalas, annak tetszik. Én magamat annak tartottam, de hát mégsem vagyunk megelégedve mondjuk az első része, de ez mindegy, a harmadikért azt meg szeretem, de úgy látom, hogy mindenki szereti, mert nem lehet úgy egy újságot kinyitni, hogy legalább ne idézzenek belőle. És ugye te mögé mentél a dolognak, tehát a receptet is megpróbálod bemutatni, hogy mitől lett ez ilyen, tehát hogy mik azok a nagyon jól megtervezett hollywoodi fogások, amiktől mi ezt átvesszük, és igen, beépül a mindennap. Hát megpróbáltunk utána menni, igen, megnézni, hogy mi volt George Lucas receptje. Annyit azért elárulhatok így a műsor előtt, hogy nem talált ki semmi újat. De amit lopott, azt meg nagyon jól vegyítette. Azt szokták mondani, hogy lopni szabad, csak jó helyről kell. Lopott, de hát mindenki lop mindenkitől, hát ez mesék. Ötletet merít. Igen. George Lucas volt szerencsém találkozni egyébként többször a rendező úrral. Tényleg? Igen. Nézd meg, micsoda irítség. Óriási formányos rajongó, képzeljétek el. És többször ott van a futamokon, úgyhogy többször találkoztam már vele. Ott is igen például. Na jó, hát akkor az erő legyen veletek, hogy egy ilyen Csillagok háborúja közhelyet. Kimaradtál sajnos ebből az adásból, pedig bekerülhettél volna legalább ezzel a sztorival. Vagy elvihettél volna George Lucas. Egyébként tényleg. Leszervezni, megígérem, hogy segítenek összehozni neked, oké? Nagyon szépen köszönjük, hogy eljöttetek, tehát akkor ma a 21. században. Ma a 21. században. Csillagok háborúja orvérzésig. Mikor lesz pontosan adásban? Hánykor? Na, ezt soha nem tudom.
23 valamennyikor, és egy csomó titokra film. 23 óra 20 perckor, igen, tehát fél 12 előtt 10 percet, picit későn van talán, de érdemes fennmaradni, mert igazán izgalmasnak ígérkezik. Köszönjük szépen! Az Amerikai Egyesült Államok csillagháborús terveihez adott ötleteket a George Lucas rendezte Csillagok háborúja című filmsorozat. Már ezeket a terveket ugyan elvetették, de a film iránti rajongás töretlen. Egy Oscar-díjas rendező is beszél a filmről, amely legendákat dolgoz föl, és maga is legenda lett. Erről szól ma este a 21. század. Egy mese, amely felforgatta a világot, felgyorsította a csillagháborús terveket, új vallást alapítottak a nyomdokán, és a képregény is megváltozott. Jó estét kívánok! A látszat ellenére Veres Kriszta vagyok. 1983 óta várok arra, hogy felvehessem ezt a ruhát. Akkor láttam először a Csillagok háborúját, benne Leia hercegnőt ebben az öltözékben. Azt hiszem, ebből nyilvánvaló, nem tudok elfogulatlanul beszélni a Star Warsról. Viszont részrehajlás nélkül is kifejthetem, ha nincs George Lucas és az ő Csillagok háborúja sorozata, akkor másként néz neki ez a világ. Mondjuk nem biztos, hogy rosszabb volna, de nem itt tartana az űrkutatás, nem mondhatnánk azt, hogy az erő veled van. Minden generációnak van egy legendája. És minden generáció meg van róla győződve, hogy a legendája új és semmihez sem fogható. Ne felejtsük el, hogy mindenki valakitől tanult. Szóval a művészet az egy nagyon különös lánc. Az egyik ember tanul a másiktól, de ez nem utánzás, ez nem másolás, hanem egyfajta forrás, egyfajta inspiráció. A mai 30-asok legendája szintén nem tud semmi újat felmutatni. Mégis ott van a helye bekeretezve a régi maci mellett. Ott van a közbeszédben, ha a jó és sötét oldal harcáról beszélnek, sőt néha egy egész lakásban is eluralkodhat. És ez így megy már réges-régen. Réges-régen, egy messzi-messzi galaxisban. Csillagok háborúja. 1977-et írtunk, amikor először úsztak át a betűk a galaxison. Betlen mozi ültünk, osztálytársaim és tátott szájjal néztük, hogy bekúszik a csillagromboló. Az a mai napig megvan. Történt azonban a bemutató napján más is, mint hogy elhúzott egy csillagromboló az űrben. Sok dolgot megváltoztatott, először is megmentette Hollywoodot. Nem csak Hollywoodra, hanem a világra is ráfért a 70-es években, hogy megmentse valaki. Hidegháború, korrupció, olajválság fenyegette a Föld minden táján élőket. Amikor már az új felfedezések, sőt az űrkutatás sem hozott lázba senkit. Nem csoda, hogy amikor egy szakállas fiatalember előállt azzal, hogy ő egy mesét, sőt egy űrben játszódó egész sorozatot akar forgatni, na akkor a stúdió vezetői nem lelkesedtek. A technika is hagyott némi kívánnivalót maga után. Látva a szintén 70-es években készült Pirx kapitány sorozat kávéfőzős űrhajóit, meg is értjük a stúdióvezetők aggodalmát. Lucas mégis belevágott kis költségvetésből nagy ötletekkel. A 20th Century Foxnak a londoni stúdiójába forgatott. De nem voltak kellékek. Viszont mi az, ami Londonban volt? Első-második világháborús kellékek, tárgyak. Úgyhogy bementek a raktárba, azt mondták, jaj de jó, ez is jól néz ki, ez is jól néz ki, ez is jól néz ki, katonai, használjuk föl. A stúdió vezetői a másolatok, kacatok láttán sem lettek nyugodtabbak. 20 éven keresztül abban a zsákutcában masírozott be az összes nagy hollywoodi stúdió, hogy családi filmekben gondolkodtak, mert hogy a család az mégiscsak papa, mama, gyerekek, és ugye együtt már kiadnak egy megfelelő fizetőképes keresletet, erre sorba jöttek a bukások. George Lucas viszont más gondolt. Ő a tizenéveseknek tervezett mozit. Neki lett igaza. A siker olyan hatalmas volt, amilyet az elfújta a szél óta senki nem látott. Lázba hozta az egész világot. Tényleg az egész világot, hisz a filmnek még az is sikerült, ami az amerikai diplomáciának hosszú évek munkája után sem. Még a kommunista elzárt Kínát is bevette. Onnantól kezdve hajlandóak sok pénzt áldozni azért, hogy holmi kis taknyos tinédzserek mehessenek a moziba, és irdatlan drága filmeken szórakozzanak, és természetesen utána sokan vannak, mégiscsak meghozzák a bevételt, amit
elvárnak tőlük. Ez volt tehát George Lucas egyik újítása, mellyel újra vonzóvá tette a mozit a tévé mellett. És nagyjából az utolsó is, hiszen a történetben már semmi újat nem találunk. Hát ez már lopásnak akkora mértékű, hogy ezt már inkább máshogy szokták hívni. Ugye a mítoszoknak az a jellemzője, hogy egymásból lesznek. Lucas mítosza pedig egy parasztfiúból, Luke Skywalkerből lett, aki elindul egy öreg varázsló